megszelídítesz, szükségünk lesz egymásra. Egyetlen leszel a számomra a világon, és én is egyetlen leszek a te számodra. Lépések neszét hallom majd, mely az összes többi lépés neszétől különbözik, és úgy lesz jó, ha mindig ugyanabban az időben jössz. Ha például délután 4-kor érkezel majd, én már 3-kor elkezdek örülni. Minél előrébb halad az idő, annál boldogabb leszek. 4-kor már tele leszek izgalommal és aggodalommal. Fölfedezem, milyen drága kincs a boldogság. De ha csak úgy akármikor jössz, sosem fogom tudni, hány órára öltöztessem díszbe a szívemet. Szükség van ezekre a szertartásokra. Ezektől lesz az egyik nap más, mint a másik. Az egyik óra különböző a másiktól. De ezt csak is a szíveddel veheted észre. Jól csak a szívével lát az ember. Ami igazán lényeges, az a szemnek láthatatlan. Mintha az emberek elfelejtették volna ezt az igazságot. Neked azonban nem szabad elfelejtened. Te egyszer s mindenkorra felelős lettél azért, akit megszelídítettél. Szeretettel köszöntöm a mennyasszonyt, köszöntöm a vőlegényt, tanúikat és kedves vendégeinket. Önök úgy döntöttek, összeházasodnak. A benyújtott irataikból megállapítottam, hogy elhatározásuknak törvényes akadálya nincs. Házasságuk akkor jön létre, ha kérdéseimre mindketten igennel válaszolnak. Az igenek kimondásával olyan útra lépnek majd, amelyet önök előtt sok millió ember megjárt már. Amely útról nem állítom, hogy kanyaroktól és zökkenőktől mentes. De azt igen, hogy lépőkövei megértésből és szeretetből születtek. Mielőtt a kérdéseket fölteszem, arra kérem önöket, fogják meg egymás mindkét kezét, és mondják utánam házassági fogadalmukat. Először a vőlegény fogadalmát hallgatjuk meg. Matild, ígérem neked, hogy hozzon bármit az élet. Melletted állok, hű társad leszek és megbecsüllek, mert szeretlek, és hozzád tartozom mindörökre. Meghallgatjuk a mennyasszony fogadalmát. Én Györfi Matild Melánia, Simon Csabát, akinek most a kezét fogom, szeretem. Szeretetből megyek hozzá feleségül. Fogadom, hogy teljes életemben hűséges segítőtársa leszek. Kijelenti-e Györfi Matild Melánia, hogy az itt jelenlévő Simon Csabával házasságot köt? Kijelenti-e Simon Csaba, hogy az itt jelenlévő Györfi Matild Melániával házasságot köt? Megállapítom, hogy Simon Matild Melánia és Simon Csaba a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. Kedves ifjú házaspár, arra kérem önöket, hogy házasságuk jelképét, a karikagyűrűt húzzák fel egymás ujjára.
Előbbi fogadalmukat aláírásukkal erősítsék meg. Most következzen egy igazi házastársi csók. Jó, hogy rád találtam én. Olyan jó, hogy újra van remény. Hosszú volt az út, ami hozzád vezetett. Nem is értem, hogyan bírtam nélküled. Jó, hogy mosolyogtál rám. Olyan jó így egymás oldalán. Egy csók, egy kedves szó, nekem ennyi ipp elég. Hiszen ilyen boldog sosem voltam még. Úgy érzem, hogy végtelen melletted az életem. Én annyi éven át éltem céltalan, de most minden percnek új értelme van. Jó, hogy megálmodtalak, olyan jó, hogy megtaláltalak. Amíg így szeretsz, nem lesz bánat, csak öröm. Ezt a boldogságot neked köszönöm. Kedves Matild, kedves Csaba, egyetlen jó rivalitást ismerek, amikor ketten, akik szeretik egymást, azért versengenek, természetesen szótlanul, és talán még önmaguk előtt is titokban, hogy melyikük szerez több örömet a másiknak. Előbb-utóbb van, hogy egyszerre rájönnek majd, hogy az örömszerzésben át kell engedni az elsőbbséget a másiknak, hogy neki jusson a nagyobb öröm. Önök most házastársak lettek. Ezekben a percekben kapcsolatuk még szorosabbá vált. Együtt élni. Ezt vállalták. Ám az együttélésnek vannak játékszabályai, amiket ismerni kell, és minden együttélőnek be kell tartani. Az emberi kapcsolatokban tulajdonképpen
a parányi dolgok fontosak. Ha nincs olyan kicsiny dolog két ember kapcsolatában, aminek ne lenne jelentősége, akkor az a kapcsolat is fontos és erős. Ha oda tudnak figyelni a másikra, a másik parányi dolgaira, akkor a ma megkötött szövetség napról napra erősebbé válik. A legtöbb, amit ember embernek adhat, hogy elfogadja a másikat olyannak, amilyen. Nem akarja a maga képére és hasonlatosságára gyúrni. Most természetesnek tűnnek ezek a szavak, hisz elfogadták egymást feltétel nélkül. Ám a szerelem, szeretet torzulásokat is szülhet. Ezeknek az árnyékát is elkerülhetik, ha úgy élnek, ahogy Hamvas Béla fogalmaz a boldogságról. A boldogságot csak az bírja, aki megosztja. A fény csak abban válik áldássá, aki másnak is ad belőle. Gratulálok házasságukhoz! Talán semmi sincs szebb a világon, mint találni egy embert, akinek a lelkébe nyugodtan letehetjük szívünk titkait, akiben megbízunk, akinek kedves az arca, előzi lelkünk bánatát, akinek egyszerű jelenléte elég, hogy vidámak és nagyon boldogok legyünk. Köszönjük szépen! Aki szeretne az ifjúpárnak gratulálni, azt itt a pályán megteheti, ezek után pedig el fogjuk kezdeni a pályaépítést.
Az első pályát Szilágy Anita fogja építeni, és a pályabejárás a Jumping 3-as kategóriának fog majd kezdődni.